Sziasztok! Üdv újra a csatornán! A mai videóban a világ legfurcsább fóbiáiról lesz szó. Olyan hétköznapi dolgoktól való félelmeket mutatok be, amik hallatán talán elmosolyodsz, de gondolj bele! Képzeld el, hogy pánikrohamot kapsz, amikor meglátod a saját tükörképedet, vagy összeroskadsz a félelemtől, ha egy lyukas sajt kerül eléd. Ezek valódi problémák, amikkel emberek ezrei küzdenek nap mint nap. Maradj velem, mert garantálom, hogy legalább egy olyan fóbiával is találkozol, amiről még sosem hallottál. A tripofóbia talán az egyik legismertebb furcsa félelem, ami az utóbbi években meglehetősen nagy figyelmet kapott az interneten. Ez nem más, mint a kis lyukaktól vagy a szabályosan elhelyezkedő lyukak mintázatától való irtózás. A tripofóbiások számára egy lyukacsos sajt, a lótusz termése vagy akár a mélysejtek mintázata is elviselhetetlen szorongást, hányingert vagy akár pánikrohamot okozhat. Bár hivatalosan nem szerepel a mentális betegségek diagnosztikai kézikönyvében, a kutatások szerint a lakosság akár 16%-a is érintett lehet valamilyen mértékben. A szakértők szerint evolúciós eredetű lehet ez a félelem, hiszen az agyunk a lyukakkal teli mintázatokat ösztönösen veszélyesként azonosíthatja, mivel hasonlítanak bizonyos mérgező állatok, például kígyók és pókok mintázatához, vagy fertőző bőrbetegségek tüneteire emlékeztethetnek. Ezzel az elmélettel összhangban sok tripofóbiás számol be arról, hogy a látvány fizikai reakciókat vált ki belőlük. Bőrviszketést, hányingert, szédülést, vagy akár azt az érzést, mintha bogarak mászkálnának a bőrük alatt. A legtöbben tudják, hogy reakciójuk irracionális, mégsem tudnak uralkodni felette. Érdekes, hogy a félelem súlyossága nagy mértékben változhat. Vannak, akik csak enyhe kellemetlenséget éreznek, mások viszont teljesen lebénulnak a félelemtől. A tripofóbia kezelésére a kognitív viselkedésterápia bizonyult a leghatékonyabbnak, amely során fokozatosan szoktatják hozzá az érintetteket a félelmet kiváltó képekhez, míg végül csökken a szorongásuk. Az asztrapofóbia, azaz a villámlástól és mennydörgéstől való félelem sokkal több, mint csupán kellemetlenség a viharos napokon. Az ettől szenvedők számára egy egyszerű zivatar elviselhetetlenül rémisztő élmény lehet. Jellemző tünetek közé tartoznak a pánikroham, légzési nehézségek, remegés, szívdobogás és a menekülési kényszer. A szakértők szerint ez a fóbia gyakran gyermekkorban alakul ki, amikor a gyermek még nem érti a természeti jelenségeket, és a hatalmas zajok, valamint a vakító fények mély félelmet válthatnak ki. Egy traumatikus élmény, például ha valakit villámcsapás ér, vagy egy vihar során megsérül, szintén kiválthatja ezt a fóbiát. Az asztrapofóbiában szenvedők gyakran megszállottan követik az időjárás előrejelzéseket, és akár a szabadtéri programokat is lemondják, ha vihar közeleg. Különösen érdekes, hogy ez a fóbia gyakran más félelmekkel is társul, például a klausztrofóbiával vagy az agorafóbiával. A kezelés során a fokozatos expozíció módszerét alkalmazzák, amelynek során az érintetteket lassan, kontrollált körülmények között szoktatják hozzá a viharok hangjához és látványához. Emellett relaxációs technikák, légzőgyakorlatok és kognitív viselkedésterápia is segíthetnek. Egyesek számára a viharok tudományos megértése is csökkentheti a félelmet, hiszen ha tudjuk, mi miért történik, az gyakran kevésbé tűnik félelmetesnek. Az asztrapofóbia kétségtelenül kihívást jelent az érintettek számára, de a megfelelő terápia segítségével jelentősen javítható az életminőségük és megtanulhatnak együtt élni a természet elenyűgöző, de ijesztő megnyilvánulásával. A nomofóbia egy viszonylag új jelenség a fóbiák világában, mégis rohamosan terjed a modern társadalomban. Ez nem más, mint az attól való irracionális félelem, hogy valaki mobiltelefon nélkül marad. A név az angol no mobile phone fóbia kifejezésből származik. A nomofóbiában szenvedők rettegnek attól, hogy lemerül a telefonjuk, vagy olyan helyre kerülnek, ahol nincs térerő vagy internetkapcsolat. Már az a gondolat is, hogy el kell szakadniuk a készüléküktől, súlyos szorongást okoz számukra. A szakértők szerint ez a függőség egyik formája, amely különösen a fiatalabb generációkat érinti. A digitális benszülöttek számára a telefon nem csupán kommunikációs eszköz, hanem identitásuk, társadalmi életük és biztonságérzetük alapvető része.
A nomofóbia kialakulásának hátterében többféle pszichológiai mechanizmus állhat. Ilyen lehet egyrészt a FOMO, vagyis a Fear of Missing Out, a kimaradástól való félelem, másrészt a társas kapcsolatok fenntartásának kényszere, valamint a folyamatos információáramlás iránti igény. Figyelemre méltó, hogy a nomofóbiában szenvedők gyakran alvás közben is maguknál tartják a telefonjukat, és ébredés után elsőként a készüléküket ellenőrzik. Egyes kutatások szerint a mobil használók 66%-a mutat nomofóbiás tüneteket. A kezelés összetett folyamat, amely gyakran fokozatos elvonást, kognitív viselkedésterápiát és alternatív stresszkezelési technikák elsajátítását foglalja magában. Sokan digitális detoxot tartanak, amikor egy meghatározott időre teljesen kikapcsolják az elektronikus eszközöket. A nomofóbia egyre gyakoribb probléma, amely jól tükrözi azt, hogyan alakítják át a technológiai innovációk a pszichológiai jelenségeket és az emberi viselkedést a 21. században. Az eiszoptrofóbia, vagyis a tükröktől való félelem különösen érdekes jelenség, hiszen a tükrök a mindennapi életünk részei, és nehéz elkerülni őket. Az érintettek rettegnek tükörbe nézni, vagy akár egy tükör közelében tartózkodni is. Egyesek attól félnek, hogy valami ijesztőt látnak majd a tükörben, például egy szellemet vagy démoni alakot, míg mások attól rettegnek, hogy a tükörkép önálló életre kell, vagy nem követi a mozdulataikat. Az eiszoptrofóbiát gyakran kiválthatja egy traumatikus élmény, például ha valaki rémisztő történetet hallott a tükrökről, vagy olyan horrorfilmet látott, amelyben a tükrök központi szerepet játszottak. Kulturális tényezők is befolyásolhatják a kialakulását, hiszen számos kultúrában találhatók a tükrökhöz kötődő babonák és hiedelmek. Például él egy régi hiedelem, amely szerint ha összetörik egy tükör, 7 év szerencsétlenséget hoz. Az eiszoptrofóbiában szenvedők rendkívüli erőfeszítéseket tesznek, hogy elkerüljék a tükröket, ami jelentősen megnehezítheti a mindennapi tevékenységeket, mint például a mosdóhasználatot vagy az öltözködést. Egyesek letakarják az otthonukban lévő tükröket, vagy akár teljesen el is távolítják azokat. Ez a fóbia összefüggésben állhat az önképpel kapcsolatos problémákkal, identitásszavarokkal vagy akár skizofréniával is. A kezelés többnyire kognitív viselkedésterápiát foglal magában, amelynek során fokozatosan szoktatják hozzá a pácienst a tükrök jelenlétéhez és használatához. Emellett relaxációs technikák és esetenként gyógyszeres kezelés is segíthet a tünetek enyhítésében. Az eiszoptrofóbia komoly hatással lehet az érintettek életminőségére, különösen a modern világban, ahol tükrökkel találkozunk az éttermekben, liftekben, üzletekben és számtalan más helyen. Ha tetszenek az ilyen típusú videók, mindenképpen nézz körül a csatornámon, ahol számtalan hasonló tartalom vár rád. Nézz körül nyugodtan, nem hajt a tatár. A coulrofóbia, vagyis a bohócoktól való félelem sokkal elterjedtebb, mint gondolnánk, és egyáltalán nem csak a gyerekeket érinti. A bohócok, akik eredetileg a szórakoztatást és a vidámságot szolgálják, egyesekben leírhatatlan rettegést váltanak ki. A coulrofóbiában szenvedők számára a bohócok groteszk, természetellenes lényeknek tűnnek, akiknek eltúlzott sminkje elrejti a valódi érzelmeiket és szándékaikat. A félelem kialakulásában nagy szerepet játszhatnak a popkulturális hatások, különösen a horrorfilmek. Stephen King Az című regénye és annak filmadaptációi, amelyekben a főgonosz Pennywise, a gyilkos bohóc milliókat tettek coulrofóbiássá. A bohócoktól való félelem kialakulásában az is szerepet játszhat, hogy a bohócok szembe mennek az emberi arc normális megjelenésével kapcsolatos elvárásainkkal. Az agyunk az evolúció során úgy alakult, hogy felismerje és értelmezze az arcokat. A bohócsmink azonban megzavarja ezt a képességünket. Érdekes adalék, hogy a különböző kultúrákban más és más a bohócok megítélése. Míg a nyugati társadalmakban gyakran vidám gyermekműsorok szereplői, addig egyes kultúrákban a halállal vagy gonosz szellemekkel hozzák őket összefüggésbe. A coulrofóbia tünetei a tipikus fóbiás reakcióktól, mint a szapora szívverés, verejtékezés vagy pánik, egészen a teljes lebénulásig terjedhetnek. Vannak, akik még bohócokat ábrázoló képek vagy felvételek láttán is erős félelmet élnek át. A kezelés során a kognitív viselkedésterápia különböző módszereit alkalmazzák, beleértve a fokozatos expozíciót és a deszenzitizációt. A pácienseket először bohócokat ábrázoló képekkel szembesítik, majd a páciensek fokozatosan eljutnak a valódi bohócokkal való találkozásig, miközben relaxációs technikákat sajátítanak el a félelem kezelésére.
A hippopotomonstrosesquipedaliofóbia különleges helyet foglal el a fóbiák világában, mivel a hosszú szavaktól való félelmet jelenti, és ironikus módon maga a fóbia neve is rendkívül hosszú. Ez az önellentmondás jól mutatja a pszichológiai állapotok elnevezésének olykor bizarr voltát. A hippopotomonstrosesquipedaliofóbia, más néven sesquipedalofóbia érintettjei rettegnek attól, ha hosszú szavakat kell olvasniuk, hallaniuk vagy kimondaniuk. Ez a fóbia komoly akadályt jelenthet a tanulásban, a kommunikációban és a mindennapi életben egyaránt. A félelem különösen erős lehet idegen nyelvek tanulásakor, ahol a hosszú, ismeretlen szavak még ijesztőbbnek tűnhetnek. A fóbia kialakulásának hátterében gyakran állhat traumatikus iskolai élmény, például amikor valakit kigúnyoltak, mert nem tudott kimondani egy bonyolult szót, vagy szégyenbe került egy felolvasás során. A hosszú szavaktól való félelem összekapcsolódhat a kudarctól, a megszégyenüléstől, vagy a bírálattól való félelemmel is. Érdekesség, hogy ez a fóbia gyakran társul olvasási zavarokkal. Például a diszlexiával küzdő személyek számára eleve nehézséget jelent a szavak feldolgozása. A hippopotomonstrosesquipedaliofóbia súlyos formájában az érintettek kerülik az olvasást, a közszereplést, vagy akár bizonyos társaságokat is, ahol hosszú vagy bonyolult szavakkal találkozhatnak. A terápia része lehet a szókincs tudatos bővítése és az önbizalom fejlesztése is. Bár elsőre talán mulatságosnak tűnhet egy ilyen fóbia, az érintettek számára valós szenvedést okoz, és komolyan korlátozhatja az életminőségüket. Mielőtt folytatnánk, számomra majdnem ugyanennyire meglepő tény, hogy a videó nézők több mint 90%-a nem iratkozott fel a csatornára. Szóval, ha érdekelnek az ilyen típusú videók, kérlek iratkozzatok fel, ezzel is támogatva a munkámat, hogy minél több és minél érdekesebb videókat tudjak készíteni nektek. Szóval nyomj rá a feliratkozás gombra. A balenofóbia, vagyis a bálnáktól való félelem elsőre talán különösnek tűnhet, hiszen a legtöbb ember ritkán vagy soha nem találkozik bálnával. Mégis azok számára, akik ettől szenvednek, már egy bálnát ábrázoló kép vagy videó megtekintése is intenzív szorongást, pánikot vagy akár fizikai tüneteket okozhat. A félelem tárgya általában a bálnák hatalmas mérete, különös megjelenése és az a tény, hogy a víz alatt egy számunkra idegen közegben élnek. A balenofóbia kialakulásának hátterében több tényező állhat. Néha traumatikus élmény váltja ki, például egy ijesztő film vagy dokumentumfilm megtekintése gyermekkorban, vagy egy személyes találkozás során átélt rémület. Más esetekben a félelem kapcsolódhat a mélyvíztől való félelemhez, talasszofóbia, vagy általában a nagyméretű dolgoktól való félelemhez, meg alofóbia. A balenofóbiában szenvedők gyakran kerülik az óceánokat, tengereket, de akár az akváriumokat és természetfilmeket is, ha azokban bálnák szerepelhetnek. Egyesek számára már az is stresszes lehet, ha bálnákról kell beszélniük vagy olvasniuk. Különösen érdekes, hogy a balenofóbiában szenvedők gyakran ellentmondásos érzéseket élnek át. Egyszerre csodálják a bálnák méltóságteljes szépségét és rettegnek tőlük. A kezelés többnyire kognitív viselkedés terápiából áll, amelynek során a pácienst fokozatosan szembesítik a félelme tárgyával, kezdve például rajzokkal, majd fotókkal, videókkal, és végül, ha lehetséges, kontrollált körülmények között történő találkozással, például egy akváriumban. Emellett relaxációs technikák és légzőgyakorlatok segíthetnek a szorongás kezelésében. Bár a balenofóbia viszonylag ritka, érdekes példája annak, hogyan alakulhat ki fóbia olyan lényektől, amelyekkel valószínűleg soha nem találkozunk természetes élőhelyükön, ugyanakkor méretük és idegenségük miatt félelmet kelthetnek. Az ablutofóbia, vagyis a mosakodástól, fürdéstől vagy a tisztálkodástól való félelem paradox módon nem a szennytől vagy a piszkosságtól való undorból fakad, épp ellenkezőleg. Az ebben szenvedők a mosakodás, különösen a zuhanyzás vagy a fürdés folyamatától rettegnek. Ez a fóbia jelentősen befolyásolja az életminőséget, hiszen a tisztálkodás mindennapi tevékenységeink alapvető része. Az ablutofóbiában szenvedők különböző okokból félhetnek. Egyesek a vízbefulladástól rettegnek, mások attól tartanak, hogy a lefolyón keresztül eltűnnek, vagy hogy a víz valamilyen módon beszivárog a testükbe. Gyakran ez a fóbia gyermekkorban alakul ki, egy traumatikus fürdési élmény, például egy majdnem bekövetkező vízbefulladás, vagy kényszerű, erőszakos fürdetés következtében.
A filmek és a média hatása sem elhanyagolható, elég csak Alfred Hitchcock Psycho című filmjének ikonikus zuhanyzós jelenetére gondolni, amely sokakban szorongást keltett a fürdőszobával kapcsolatban. Az ablutofóbia súlyossága változó lehet. Egyesek csak kellemetlenséget éreznek mosakodás közben, mások azonban annyira rettegnek, hogy teljesen elkerülik a tisztálkodást, ami higiéniai problémákhoz és társas elutasításhoz vezethet. Néha az ablutofóbia más fóbiákkal is társulhat, mint például a hidrofóbia, a víztől való félelem, vagy a nudofóbia, a meztelenségtől való félelem. Érdekes módon az ablutofóbia kezelése különösen fontos lehet gyermekeknél, akiknél egy korai, traumatikus fürdési élmény hosszú távú problémákat okozhat a tisztálkodási szokásokban. A terápia során gyakran a szülőknek is tanácsokat adnak arra, hogyan tegyék a fürdést kellemes, játékos élménnyé a gyermek számára. Ha tetszenek a videók és szeretnél hozzájárulni ahhoz, hogy még több ilyen videó készüljön, akkor a köszönet gombbal megteheted. Nem kötelező persze, de minden egyes támogatás nagyon jól jön, és tényleg sokat jelent nekem. És már az is rengeteget számít, ha megnézed a videót, dobsz egy lájkot, vagy csak írsz egy kommentet. Köszönöm előre is. A banánfóbia, azaz a banánoktól való irracionális félelem talán megmosolyogtatónak tűnhet, de az érintettek számára valódi szenvedést okoz. A banánfóbiások rettegnek a banán látványától, szagától, tapintásától, vagy attól is, ha a közelükbe kerül. A félelem tünetei a tipikus fóbiás reakcióktól, mint a szívdobogás, verejtékezés és légzési nehézségek, egészen a teljes pánikrohamig terjedhetnek. A banánfóbia kialakulásában többféle tényező játszhat szerepet. Gyakran egy traumatikus gyermekkori élmény áll a háttérben, például ha valaki banánevés közben félrenyelt, fulladozott vagy öklendezett, vagy ha emlékeiben a banán valamilyen kellemetlen eseményhez társul. Mások a banán textúráját vagy szagát találják visszataszítónak, és ez idővel fóbiává alakul. Van, aki a banán formájától fél, ami pszichoanalitikus értelmezésben szexuális szimbólumként is felfogható. A banánfóbiások mindent megtesznek, hogy elkerüljék a banánokat. Nem mennek olyan helyekre, ahol banán lehet, kikerülik a zöldség-gyümölcs részleget a boltokban, vagy megkérnek másokat, hogy távolítsák el a banánokat a környezetükből. Ez a fóbia jelentősen korlátozhatja a társas tevékenységeket, különösen mivel a banán rendkívül elterjedt gyümölcs. Érdekes módon a banánfóbiát gyakran kinevetik vagy nem veszik komolyan, pedig akárcsak minden specifikus fóbia, ez is valódi pszichológiai állapot, amely szakszerű kezelést igényel. Az érintetteknek pedig különösen nehéz lehet szembesülni egy olyan félelemmel, amelyet a környezetük nevetségesnek tart, miközben számukra nagyon is valóságos. Ez volt a mai videó a legfurcsább fóbiákról. Ha tetszett, ne felejtsd el feliratkozni a csatornára és bekapcsolni az értesítéseket, hogy ne maradj le a jövőbeni hasonló tartalmakról. Kíváncsi vagyok, nektek van-e valamilyen szokatlan félelmetek, amit megosztanátok? Írjátok meg a kommentekben, hogy ti mitől féltek a mindennapokban. Köszönöm, hogy velem tartottatok, hamarosan jelentkezem egy újabb izgalmas videóval.